hatásnak vehetünk kedves tanúi. Az iskola 1985-ös átadásával egy régi álmunk valósult meg. Miután megszűnt a két műszakos tanítás, az iskola 16 tanulócsoportjába járó, mintegy 370 gyermek csak délelőtt jár iskolába. 4 tantermesnek indult ez a beruházás, de végül is 7 tanterem, egy tornateremmel, egy ebédlővel és egy 300 darabos konyhával minden igényt kielégít tanuló ifjúságunk számára, korszerű berendezéseivel, egész konstrukciójával ellátja azokat a feladatokat, amelyek az általános iskolai nevelés-oktatás során ma már kívánalomként jelenik meg gyakorlatunkban. Az iskola felépülésével a tartalmi munkát erősen befolyásoló lehetőségek bővültek, nem csak a tanítási órákra vonatkoztatva, az órán kívüli időszakra is, hiszen nevelési rendszerünkben igen nagy jelentőséget tulajdonítunk a tanórán kívüli nevelés lehetőségének a kihasználására. Így a tantermek kettős funkciót tölthetnek be a délutáni időszakban, szakmai tevékenységek, úttörő foglalkozások és egyéb más tanórán kívüli rendezvények célját is szolgálják. Az óvoda avatásával valamennyi óvodáskorú gyermekünket el tudunk helyezni 6 csoportba, 2,5 éves korosztálytól egész az iskolába kerülésig. Berendezéseivel, összes lehetőségével a legkorszerűbb óvodai nevelést, oktatást tudja biztosítani. Egy szóval garanciát ad az iskolai előképzéshez, ahhoz az alapokhoz, amelyek a gyermekiskolába lépéséhez szükségesek. A jövőt illeti elsősorban a személyi feltételek stabilizálása nagyon fontos, hogy egy jól összeszokott szakembergárdával tudjuk megoldani feladatainkat. Másik oldalon tovább szeretnénk fejleszteni az iskolát. Olyan elgondolásunk van, hogy községi tanács és TS erőforrásaiból a következő évben hozzákezdenénk egy 5 tantermi nagyságú bővítéshez. Ezáltal az iskola valamennyi tanulója egy helyen tanulhat, ezen az udvaron helyezzük el a 16 tanulócsoportunkat. Községünk közművelődésében nagy szerepet játszik a 14 000 kötetes könyvtár, mely kölcsönzés mellett könyvtári és rendhagyó órák, szavalóversenyek lebonyolítására is rendelkezésre áll. A könyvkölcsönzés mellett 42 féle folyóiratba lapozhat az olvasó. A több mint 200 férőhelyes mozi 1983 óta modern technikával felszerelve évi 380 vetítéssel várja látogatóit. A
80-as évek megfeszített munkatempója mellett a felnőtt korosztály is rendszeres látogatója a művelődési ház tanfolyamainak. A televíziózás és a videózás világában is a gyermek és az ifjúsági korosztály állandó látogatója a művelődési házunknak. Szakkörei, klubjai fontos szerepet játszanak a szabadidő hasznos eltöltésében. Milyen falu is ez a Báránd? Az itt élő emberek hiszik és tudják, a falu olyan, amilyenre ők építik. Mindez a címe. Jó, a sövétűppel látod.